Ez az enyém. A nagy világ helyett etér lesz otthonom. Bírok vele. Megvédem azt a kártevő vadaktól, és kényszerítem nékem teremni. Én meg lugost csinálok. Éppen olyat, mint az előbbi. És így körénk varázsolom a vesztett édent. Hú, vaj, mi nagy szavat mondottatok ki? A család s tulajdon lesz a világnak kettes mozgatója, melytől minden kéj s kín születni fog. E két eszme nő majd szüntelen. Amíg belőle hon lesz és ipar? Szülője minden nagynak és nemesnek, és felfalója önnek gyermekének. Rejtélyeket beszélsz. Ígérted a tudást, s az ösztön kéjéről lemondtam érette, hogy bár küzdve nagy legyek. És mi az eredmény? Hát nem értem. Érzem, hogy Isten, amint elhagyott, üres kézzel taszítván a magányba, elhagytam én is. Önmagam levék én Istenemmé, és amit kivívok, méltán enyém. Erőm ez, és büszkeségem. Hiú báb, most fittyet hánysz az égnek. Meglátjuk szíved, villámok a égnek. Nekem meg büszkeségem csupán, hogy a világnak anyja én leszek. Dicső eszmény, mit a nő szíve hord. Megörökítni a bűnös nyomort. Mit is köszönjek néki? Puszta létem. Hisz az a lét, ha érdemes leszen terhére, csak fáradtságom gyümölcse. A kéjet, amit egy ital víz ád, szomjam hevével kell kiérdemelnem. A csókmézének ára ott vagyon, amely nyomán jár, a lehangolásban. De hogyha a hálának csatja mind le is hult rólam, bár szabad levék alkotni sorsom, és újból lerontni tapogatózva, amit tervezék, ahhoz segélyet sem kellett talán. Megbírta volna az saját erőm. S te nem mentél meg a súlyos bilincstől, mellyel testem porföldéhez csatol. Érzem, bár nem tudom nevét mi az, talán egy hajszál, annál szégyenebb, mi korlátozza büszke lelkemet. Nézd, ugranám, és testem visszahull. Szemem, fülem lemond szolgálatáról. Ha a távolnak kémlem titkait, s ha a képzetem magasbb körökbe von, az éjség kényszerít hunyászkodottan leszállni ismét a tiprott anyaghoz. Ezen kötél erősbb, mint én vagyok. Úgy, te gyönge szellem vagy, igen. Ha a láthatatlan pókháló, ez semmi. Mit százezer lény, észre sem veszem. Sálója közt, szabadság érzetével fickántozik. Mit csak néhány kivált, magas szellem sejt. Még dacol veled. Csak is ez az, mi velem bír dacolni. Mert szellem, mint én. Vagy tán azt hiszed, hogy mert elrejtve munkás, zajtalan, nem is erős. Ne hint. Homályban ül, mi egy világot rendít és teremt. Mert látásától megszédülne a fej. Csak ember műve csillog észörök, melynek határa egy arasznyi lét. Hagyd megtekintenem hát a működést. Egy percre csak keblem tudod erős, mely rám befolyhat, aki enmagamban oly külön vált és egész vagyok. Vagyok. Bolondsz. Voltál, s leszesz. Öröklevés, s enyészet minden élet. De nézz körül, és láss szellem szemünkkel. Mi áradat buzog fel körülem, magasba törve szakadatlanul, hol kétfelé vál, s földsarokig vihargyan átruhan. Az a melegség, mely életet visz a jegek honába. Hát a két lányfolyam, mely zúgva fut mellettem el. Hogy félek el, sodor? És mégis érzem éltető hatását. Mi ez? Mi ez? Elkábulok belé. Ez a delej. A
amit szilárdnak és alaktalannak tartottam eddig forrongó anyaglőn. Ellenállhatatlan. Mely alakután tör, életre küzd. Amarra, mint jegetsz, emerre, mint rügy. Ó, ez űr között hová lesz élem zárt egyéniség? Mivé lesz ez testem, melyben szilárd eszközgyalánt oly tűrén megbízom? Nagy terveimben és nagy vágyaimban. Te elkényeztetett gyermek. Ki bajt, s gyönyörszerez számomra egy iránt. Néhány marok porrá süllyedsze csak, míg többi lényed víz és tünde lég, mely még imént piroslott és örült, s legott voltammal a felhőbe gőzölt. Minden szavam, elmémben minden eszme lényemnek egy-egy részét költi el. Elégek, s a vészhozó tüzet talán egy rejtélyes szellem szítogatja, hogy melegedjék hamvadásomon. Elelátással, mert megőrülök. Így harcban állni száz elem között, az elhagyottság kínos érzetével, mi szörnyű, szörnyű. Ó, miért lökém el magamtól azt a gondviseletet, mit ösztönöm sejtett, de nem becsült, s tudásom óhajt, ó, de hasztalon. Úgyé, hasonlót érzek én is. Ha majd te harcolsz a fenevadakkal, hogy én lankadva kertünk ápolom, és körültekintek széles a világon, és égen földön nem lesz egy rokon, nem egy barát, ki bíztasson vagy óvjon. Nem így volt ez egykor, szebb időben. Hiszen ahogy kicsinyes lelketek, hogy fáztok ápológon, s kéznek ül, s alárendeltség oly szükségetek, idézek én fel Isten számotokra, aki nyájasabb lesz, mint az ordöreg. E földnek szellemét, ismérem őt az égi karból. Szép, szerény fiú. Jelenjél meg, szellem! Látod? Nem bírsz velem. Az ősi tagadás hív, hisz nem merne más. Ki vagy te, Réne? Nem téged hívtalak, a föld nem tője gyönge és szelíd. Mit gyöngeül látál az égi karban, az önkörében végtelen, erős. Én itt vagyok, mert a szellem szavának engednem kell-e, ám de megjegyezd, hogy fölzaklatni s kormányozni más. Ha felveszem saját képem, leroskadsz, s eme két féreg itt megsemmisül. Mondd hát, hogyan fér büszke közeledbe az ember, hogyha istenül fogad? Elrészletezve vízben, fellegekben, ligetben, mindenütt, hová benéz erős vágyakkal, és emelt kebelle. Nézd, kedves testvérarcokat! Nézd! Nézd, mi bájosan köszöntenek! Nincs többé elhagyatottság rengeteg. A boldogság szállott közénk velek. Ők adnak bunkban bíztató szavakat, a kétkedésben jó tanácsokat. Nem is kérhettek jobb helyütt tanácsot, kik, amint kértek, már határozátok. Mint éppe kedves tünde alakoktól, kik úgy félnek, mint kérdésetek szól. A tiszta szívre mosolyogva néznek, ijesztő rémül a kétségbesőnek. Ők kísérennek végig száz alakban, százféleképpen átváltozottan, a fürkésző bölcsésznek üde árnya, s öröki fiú szíveknek ideálja. Mit ér? Mit ér a játék csillogása előttem, mely foly, nem hatok belé, s nekem csak egy rejtéllyel több jutott. Ne hiteges, Lucifer, ne tovább. Hagy tudnom mindent úgy, mint megfogadtad. Keserves lesz még egykor a tudásod, s tudatlanságért fogsz elpedni vissza. De türelem. Tudod, hogy a gyönyör percét is harccal kell kiérdemelned. Sok iskolát kell még addig kijárnod, sokat csalódnod, míg mindent megértesz. Könnyű neked beszélni türelemről. Előtted egy örök lét van kitárva. De én az élet fájából nem ettem. Araszt mi lét, mi sietéseim. Minden, mi él, az egyenlő sokáért. Százados fa s egynapos rovar. Eszmél, örül, szeret és elbukik. Mindennap számát s vágyait betölti. Nem az idő halad, mi változunk. Egy század, egy nap szinte egyre megy. Ne félj.
betöltött célodat te is. Csak azt ne hidd, hogy a sártestbe van szorítva az ember egyénisége. Láttad a hangját és a méherajt? Ezer munkás járdőrén össze-vissza. Vakon cselekszik. Téved. Elbukik. De az egész, mint állandó egyén, együttleges szellemben él. Cselekszik. Kitűzött tervét bizton létesíti. Míg eljön a vég, és az egész eláll. Porttested is széthulland így, igaz? De száz alakban újólag felélsz, és nem kell újra semmit kezdened. Ha vétkezel fiatban, bűnhödöl, köszvényedet ő benne folytatod. Amit tapasztalsz, érzesz és tanulsz, évmilliókra lesz tulajdonod. Ez visszapillantása az öregnek, de ifjú kedlen forró vágya más. Jövőmbe vetni egy tekintetet. Hadd lássam, miért küzdök, mit szenvedek. Hadd lássam én is. Ez sok újulásban. Nem lankadé el. Nem veszíte bájam. Legyen. Bűbájat szállítok reátok, és a jövőnek végeig beláttok tűnékeny álom képei alatt. De hogyha látjátok, mi dőre a cél, mi súlyos a harc, melybe utatok tér. Hogy csüggedés ne érjen emiatt, és a csatától meg ne fussatok, egér egy kicsit sugárt adok, mely biztatand, hogy csalfa tűnemény egész látás, és e sugár a remény.